Srácok, és elkezdtünk a legújabb videómhoz, ami igen egy TikTokos videó lenne. Az előző részt nagyon szeretitek, gondoltam, csinálok még egy részt, és igen, ahogy már mondtam, jövő héttől ismét jönnek a napi vlogok, végre visszazökkenünk a régi kerékvágásba. Hát azért lenyomtam legalább 20 videót a fehér fal előtt, de örülök neki, hogy szeretitek őket és néztétek őket, de azért már úgy érzem, hogy ki kell egy picit mozdulnom a házból, mert kezdek egy picit bekattanni. Közben néha belekortyolok a jeges kávémba, ne haragudjatok, mert úgy ébredtem fel, hogy mondom, ez a nap, ez eléggé szürke lesz, és nincsen kiút a mából. Elérkeztünk a legújabb TikTokos videóhoz, és hogyha az az öt videót nem láttátok volna, itt meg fog jelenni, öt lesz a link a leírásban, hogy keressétek a csatornán. Mindjárt megvagyunk 500 000-an, úgyhogy iratkozzatok fel, még nem vagytok, addig nem fogom elkezdeni a videót, amíg nem iratkozó fel, jó? Szóval, ahogy már megszokhattuk, itt a telefonom kijelzője, és nézzük meg, hogy milyen csodálatos TikTokokkal fognak minket ma elvarázsolni a TikTokkerek. Készen álltok? Menjen! Jó! Azt várj már, nem kezdhetjük így, az első 20 másodpercben kiégettetek. Tehát a Gandalf az konkrétan megállítja a vonatot, és megüti a bottot. Még egyszer. És kimenekíti a barátait. Tessék! Szól a haverő Gandalf. De miért üti meg? De tényleg, azért megnézném az utas szemszögéből is, vagyis a sofőrnek a szemszögéből, mert lehet, hogy ő is úgy kelt fel, mint én ma, hogy ez egy szürke nap lesz ismét csak, meló, gyűlölöm, 8-12 órát lemelózok, aztán hazajövök, azt nézem a kis sorozatokat, vagy esetleg lehet, hogy ma csoda fog történni. Hát és megtörtént. Jött Gandalf és megmentette a világot. Legalábbis a barátait az biztos. Szóval most ez a trend. Értem. Tehát a lányok, akik paskolják egymás fenekét. És 200 000 like van rajta. Igen, egyébként ismét kezdenek a lányok rájönni arra, hogy hogyan kell sok követőt és sok lájkot szerezni bármilyen platformon. Ezzel nincs is baj egyébként, mert nem hiába kapják azt a like számot. Mondom, rájöttek a lányok, hogy hogyan kell. Megy 2000 like, ott van. Nem vagyunk együtt! Ne kérdezzétek meg még egyszer, nem vagyunk együtt, nem is leszünk! Ki kivel? De állj meg! De miért flagmázod? De ne meg! Miért flagmázod? Ne flagmázzad, te szopó megfojtalak! Ne flagmázzál, öcsém! Nem jó! Ne flagmázzál, ma az a seggem annyi seggszörű van, Tibor, ott várom neked, hogy csinálom neked 70 centis pótfagyat, a rák egy de állj! Zseniális. A bajnok a legjobb. Igen? Igen? Ja, ez az az összekeverős cucc. Mix. Aki nem tudná, hogy ez miről szól, tehát megy aki zene, és konkrétan mutatnak két világsztárt, vagy két szemét, és a kettőnek úgymond az ötvözetéből, vagy nem tudom, hogy mondjam, megkapja ő magát, ahogy kinéz. De nagyon durvák vannak, tehát ez sokkoló. Ott van, leglájkoltabb, 3 millió like, Ariana Grande, Cardi B, és ott van. Mix. De ilyen nincs. Ezt megfogták a csajt, összerakták programba, és kinyomtatták egy 3D nyomtatóba. Tehát ez nem mehet másképp. Mi a kalifa? Ne kérdezz, hogy honnan tudom a nevét. Igen. Ő talán egy Twitch... Twitch star? Twitchen szokott? Jó kis koronita. Farkas Timre hasonlít, az tiszta Yuji. Balvin Barbie. Na most itt álljon meg egy pillanatra, és szögezzük le, hogy egyik személlyel sincs bajom. A Farkas Timivel jóba vagyok, a Barbie-val semmi bajom nincs, a Lil G-vel meg teljesen semleges a kapcsolatunk. Tehát ismerjük egymást, találkoztunk egyszer, de szerintem nekem sincs vele bajom, és neki sincs vele. De ez a három személy nem megsérte senkit, egy picit sem hasonlít. Tehát mi történik? Hogy lehet valaki egyszerre Palvin Barbie, Lil G, meg Farkas Timi? Tehát ez olyan, mint hogy azt mondanak, hogy Dezső Bence, Jason Derulo, és mondjuk nem tudom, Cardi B. Pontosan ugyanaz! Na jó, nézzük meg, hogy kire hasonlít itt szerintem. Much,
Jó, írjátok le a komment részlegbe, én nem tudom, tehát ez egyszerűen szerintem úgy egyik se. Van benne egy pici ilyen Barbie, így a nézésébe, de hogy így a Timire egyébként nem hasonlít szerintem. A Lil G-re sem. Nem tudom, írjátok le a komment részlegben egyébként. Jaj, de szeretnék egy ilyen kutyát egyszer, te jó ég! És vinném mindenhol magammal, tehát én lennék a kutyás youtuber, aki mindenhol viszi a kutyáját. Hát gyerekek, komolyan nem tudom, mi van a mai generációban, mert szerintem elgyengültünk, szóval hogy ez a... De most tényleg. Ja, ez arról hát szól, gondolom, hogy van egy olyan ilyen kihívás féleség, hogy nem lehet összenyomni a tojást, tehát nem lehet összetörni a puszta kezeddel a tojást, és akkor a srác össze tudta törni. Igazad van, bátya, össze lehet törni a tojást. Forgatták a Halálos Iramban 9-et, azt nézd! Ú, nagyon szeretem az ilyen filmforgatásokat. Amikor a Rokoya, nem a Rokoya, az Akadémia utcában laktunk, többen a régi Budapest lakásban, a parlament mellett, akkor voltak ilyen forgatások. Nyilván nem ilyen, hogy autókat törtek össze, de hogy ilyen jött konkrétan autó, amiről darun lelógott a kamera, meg minden. És le volt zárva, akkor nyilván az egész 4-5 darab utca itt körülöttünk. De hát aki ott lakott, az szint, mint mi, az szintén így nézhette, mint ő. Jövök egy Halálos Iramban-t azért jobban lehet élvezni mondjuk forgatást, mint egy azt se tudom mit vettek igazából, csak mentek körbe az autóval, azt vették, hogy gurulnak. Tehát rakjátok rá az ujjatokat a telefonra. És valami történik. Lehetetlen, megrázta a srácot az áram? Hát a telefon az... Hogy rázna meg? Ha meg megrázza, akkor mi az alkalmazás neve, mert akarok vele játszani. A játék neve Tap Roulette, de amit ők játszanak, az fizetős. Én értem, de az hogy fáj? Tehát az képtelenség. Ez nem is fáj. Hát igazad van, like. Szeretnétek látni minket csókolózni? Aha. Nekem ez kínos. Csávó még így beletakar a kamerába. Csak én látom, hogy a lányok egy picit szabadabbak lettek ebben a hónapban a TikTokon? Vagy ez így? De mindenki átmegy a pasiához, meg paskolja a barátnője fenekét, meg ízés, ez így egy picit nem? Nem maradok estig. Oké, elhiszem. Fél hatkor, szia anya. De hogy a csajnak a fejet jelenleg, tehát ő is meglepődött, nem csak én. Mondjuk nyilván ő van benne a videóban, de nézd meg az elégedettséget a csávónak a fején, ezzel szemben a csajnak a fejét nézd meg, tehát egyszerűen nem illik össze a kettő. A csávó évezi, a csaj meg halálvélelemben van. Ja, vagy ezt csinálják, igen, hogy azt, ha nem te vagy a szép, akkor anyukádat mutasd meg, hogy ő szép. De ő tudti nem anyukád, abba lehet. Nem, ő a nővéred. Ez mi, ragasztó? Vagy ilyen szövegkihúzó? Felragasztja a száját! Lehet ilyet? Nekem teljesen kiégettek a lányok a mai nap. Tehát a lányok a TikTokon megöltek most engem. De nagy, na erre tuti nem. A teló, de ott maradt, nem esett bele a vízbe. Mászit volt esik. Ilyenre tuti, hogy nem ülnék fel, tehát ilyen kis robotka arra. Aztán ugye dob engem, hogy egy kis tartsán szednek ki engem a izéből. Názasból. Veled mi van, haver? Megy a like, szétszed. Ez a gyerek, ez zseniális. Hey Natalie. Na? Catch it. Így kéne én is éljek. Ezt kéne én is csináljam. Bálinta, a Rebeka, a Dominika, mindenkivel a közvetlen környezetemben. Ez itt a Morning Show, szól a rádió. Ez itt a Bajnok Show. Ez itt... Bajnok. Bárcsak tudnék így ordibálni egyébként, de nem tudok, mert ilyen... Nekem olyan a hang, hogy hiába ordibálok igazából, mert nem fog így hangzani. Rádió.
Hát ezzel búcsúznék tőletek, a csávó megérdemel egy Oscar díjat, egy Grammy díjat, egy minden díjat oda kell neki adni. Én köszönöm szépen, velem tartottatok, remélem tetszett nektek ez a videó, hogyha így van, nyomjatok rá mindenképpen egy lájkot, iratkozzatok fel, még nem vagytok, hamarosan meg vagyunk 500 000. Köszönöm szépen nektek ezt a hatalmas számot, gyertek át Instára is, és találkozunk nagyon-nagyon hamarosan. Én Dezső Bence voltam, sziasztok!